kulcs kifejezésekben a szabadon a hatalom. Jézusnak a szava, hatalmas, és a tettei talán még. Hogyha ma azt mondom, hogy hatalom, akkor sokunknak sokféle dolog eszébe juthat, hogy minden is van hatalma tulajdonképpen a mi életünkön. Legyen az akár például a média, mennyire egy befolyásoló vagy legyen az akár a pénznek a hatalma, hogy mennyire rohanunk ebben az életben sokszor. És a mai vasárnap egy picit máshol szeretnék szólni, mégpedig az egységnek a hatalmából, hiszen ahogy mondtam, az egyetemes imagéket a szállandóban, és Jézus életében is folyamatosan ezt látjuk, egyrészt, hogy ahogy mondtam is itt az előbb, szavainak és a tetteinek mindig egységben tudnak felvétni, mindig egységben tudnak igazán elérni embereket. Másrészt ő egészen utolsó pillanatáig akarta az egységét és imádkozott is az egységét. És ha megnézzük, hogy ez az egység hogyan is néz ki a mi életünkben, az egyház életében, akkor ezt a képet tudnám, mint egy hasonlatot felmutatni mindannyiunknak. Mert hogy az egységnek a hatalma, az tulajdonképpen ott középen Jézusból lehet. A koncentrikus körülnek a közepén, mint egy ilyen mozdulatlan mozgató, egy mozgatatlan mozgató, ott van az Úr Jézus. És akik közel van, azok nagyon jól látják, hogy nem csak Pál vannak itt körülötte, hanem ezek bizony mozgó emberek. Ezek vagyunk mi. Akik dinamizmusban, akik életben, erőben, szavakban és tettekben egyaránt arra mondtunk igent, hogy Jézus köré szerveződünk egységben, és megpróbálunk harmóniában egységesen mozgó. Az életünk csak így elég az állítás, hogyha mindannyian középen Jézusra figyelünk, ő az egységnek a kulcsa, a forrása és a csúcsa is egyben, és így egymást is erősíthetjük. És hogy mindez ma egészen konkrétan hogyan is néz ki, egy ábrát hoztam, aminek két része van, ez az egyik része, mert hogy ezen a héten különösen is beszélhetünk arról, hogy imádkoztunk, hogy mit is jelent a kereszténynek az egységet. Persze sokan mondhatják, hogy jó, de hát a keresztények ma egyáltalán nem egységesek. És nyilván ebben is van sok igazság. Viszont én azt mondanám, hogy a keresztények egysége valami olyasmi, mint egy nagy család. És hát mindannyian jól tudjuk, hogy egy nagy családban bizony vannak súlyozások is. Egy nagy családban bizony vannak viták is. De még fontosabb, hogy a családban legyen egy bocsátás. És a keresztények nagy családjában, világszerte tulajdonképpen ugyanez működik. És érdemes lehet figyelni egymás a legfókuszát. Mert hogy a gyökér az legalul Jézus maga. Mint egy fa, onnan nő ki a keresztényeknek a nagy-nagy családjai már 2000 év óta. És erre az ábrára azokat az egyházakat helyeztem föl, amelyek benne vannak az ökumenikus mozgalomban, tehát akik Szent Háromságban hisznek és Krisztust vallják, mint igaz Isten és igaz ember. A nagy vonalak középen jelzik a történelemnek a vonalát, és onnan a leárvázások következnek. A második, harmadik században ez az alsó leárvázás sok-sok-sok-sok vita volt arról, hogy tulajdonképpen kicsoda is Jézus, és ennek következtében sajnos már akkor elég sok résznek szakadt az egyház. De érdemes mindig úgy is gondolni, hogy már az apostolok sem voltak igazán egységesek. Ők is rendkívül különbözőek voltak, sőt, a négy evangélium is tulajdonképpen négy megközelítésen ugyanannak a Krisztusnak. Ilyen módon beszélünk itt jobbról balra haladok az alsó vonalon a kopt egyházról, akik Egyiptomban vannak elsősorban, és ugyanúgy
etióp egyház, aztán ott a közel-keleten, elsősorban a mai Szíria környékén rengeteg olyan kisebb keleti egyház van, akik szintén a szírek, a maronitek, a malabárok és a malabárok, akik szintén a Szent Háromságot és Krisztust vallják, és ott vannak még az örvények is. Látszólag távol tűnő, de mégis nagyon-nagyon közel. Aztán a második nagy leágazás, ugye a nagy keleti egyházszakadásnak a következménye 1054-ben, amikor is a keleti régió sajnos elszakadt Rómától, ugye annak lett Bizánc a Konstantinápolyi központja, a nyugati egyháznak pedig maradt Róma a központja. Talán kevesen tudják, hogy a keleti egyház az nem úgy szerveződik, mint mi nyugatiak, hanem nemzeti egyházakról beszélünk, vagyis az orosz ortodox egyház egy különálló egységet képez, és hasonlóan a keleti nemzetekben, tehát a bolgárok, a szerbek, a románok, az ukránok, mind-mind egy-egy ortodox egyházat alkotnak. Különböző névvel jelöljük őket, de ugyanazt jelentik, hogy ortodox, vagy görög-keleti, vagy pravoszláv. Tehát mindenkinek a fővárosban a pátriárka a feje, a moszkvai pátriárka, a kievi pátriárka, a belgrádi, a bukaresti és imád és imád. Nagyon fontos, és talán emlékszünk még rá, hiszen nem volt ez a helyez régen, hogy 2 évvel ezelőtt Ferenc pápa és az orosz ortodox pátriárka, a kievi pátriárka találkozott havonban. Ez óriási esemény a keresztelkedésének történetében. Nem csak hogy találkoztak, kiadnak egy közös nyilatkozatot, egyrészt az emberiség számára, másrészt az egyházaink számára. Ez az egységnek egy nagyon-nagyon fontos jele, hiszen évtizedek óta gyakorlatilag soha nem tudott találkozni az orosz ortodox egyház feje és a római pápa. Hogyha tovább lépünk, akkor megnézzük a nyugati oldalt, hogy nyugaton ez a nagy-nagy-nagy család milyen tagokat is gyűjt magának. A fő vonaltól elkezdek távolodni, hiszen 1517-es reformációnak a nagy nyugati egyházszakadásának következtében sok-sok-sok-sok kis családtagja lett ennek a nagy keresztény családnak. Ilyen módon természetesen Luther követői a luteránusok, akiket evangéliusoknak mondunk, kálvinisták, akiket reformátusoknak nevezünk, és ott van 1554-ig az angliai egyház, az anglikán egyház, ahonnan történt még egy leágazás, mint egy 200 év múltán, ők pedig a metodisták, elsősorban jelenleg Angliában és Észak-Amerikában működnek. Tehát ők mind-mind a reformációnak az egyházai, mind-mind-mind ugyanúgy értékesek, és rengeteget tudunk tőlük is tanulni, és a vonal szélén nekünk balkész felé vannak a baptisták, akik szintén tagjai az ökumenikus mozgalomnak, Münzer követői. Tőlük talán leginkább azt lehet tanulni, hogy mennyire tudatosan készítik tagjaikat a keresztségre, hogy náluk igazán döntés alapján tudnak megkeresztelkedni, vagyis csak felnőtteket keresztelnek, és olyan módon, ahogyan az ősegyházban is tették, vagyis alávetítéssel. És csak a rendkedvéért tettem oda, hiszen Erdély közel volt hozzá, hogy az unitárius egyház is innen ágazott el, sajnos ők nem vallják a Szent Háromságot, így tehát nem nevezhetők keresztényeknek. Hogyha tovább lépünk, akkor összegyűjtöttem néhány olyan dolgot, amit illik tudni mindannyiunknak, illik tudni, mert minden nap előkerülnek ezek a kifejezések. A két nagy irány, tehát a baloldali osztokban a katolikus terminológián szakkifejezéseket gyűjtöttem össze, jobboldalon pedig a reformáció egyházainak, elsősorban a református egyháznak a szakkifejezéseit. Tudjuk ezeket, de jól együtt látni. Például, hogy mi úgy nevezünk, hogy
keresztények vagyunk, ők úgy mondják, hogy keresztények vagyunk. Ugyanezt jelenti, csak egy kicsit régiesebb a kifejezés. A mi templomaink tartják, hogy keresztény, Jézusnak a jele, református egyház templomainak a tornyán vagy egy csillag, ami szintén Jézus jelképe, hiszen ő a felkelő hajnalcsillag, vagy pedig egy papas. Mi azt mondjuk, hogy szentségeket ünnepeljük, ugye hét szentségről beszélünk, ők pedig szintén régiesen a szép magyar kifejezéssel sákramentumokról beszélnek. Ami nálunk több kifejezéssel íródik le, hogy oltári szentség, szent áldozás, eukarisztia, azt ők egységesen vacsorának nevezik, szintén nagyon szép kifejezés, mint ahogy nekem nagyon tetszik, hogy ők az oltárt úrasztalának mondják. És így tovább, és így tovább. Még a végén talán azt mondanám, hogy szintén illik tudni, hogyha találkozunk egymással, akár egy református lelkésszel, akár reformátusokkal, akkor úgy köszönjük nekik, hogy áldásba jöjjön. És ha tovább megyünk, akkor már csak az a nagy feladat, hogy megnézzük, hogy mi egészen konkrétan mit is tehetünk, hiszen látjuk, hogy ezek a jó keresztény atyafiak itt majdnem lezuhannak a szakadékba. Sokan talán gondolják, hogy a keresztények itt a szakadék szélén, vagy már a szakadék közepén ácsolnak, és alig tartja őket valami. Hát mit tehetünk? És azt mondom, amit ők mondanak itt, hogy bizony, újra a keresztésre van szükség, vagyis hogy szervezzünk újra, gondoljuk át újra a mi közös értékeink, és hogy miben lehet igazán összefogunk. És ez lenne itt az üzenet, hogy az egységnek a hatalma az csak és kizárólag azt mondanánk, hogy az összefogásnak a hatalma. Összefogás nyilván kezdve a saját házunkban, tehát összefogás a mi katolikus egyházunkban, itt is bőven szükség van erre, összefogás keresztények között, és rengeteg dologban lehet ezt megvalósítani, kezdve az imádságon, folytatva a szeretett szolgálaton, a különböző teológiai bizottságokban, a párbeszédet folytatnak a nagyokosok. Az a lényeg, hogy csak egy lehet mindezt megtenni ebben az összefogásban. És persze ez a törvény vágítható, egészen addig, hogy a társadalmi összefogásnak pontosan a keresztények lehetnének a motorjai. Úgyhogy Jézusnak a hatalma, amit ma hallottunk, buzdítsa bennünket ugyanerre az összefogásra, az egységnek törekvésre, és hogyha ez itt van a szemünk előtt, hogyha törekszünk a